Bejártam már Európát, és még Anglia országát. Nincsen Big Tasty, nincs mit nézni a térképen, benne van a véremben. Voltam már puputevén, voltam már puputevén. Mindjárt indul a játék, csak még megiszom a kávét. Na de frontember, inkább kresszer. Nincsen piros lámpa, zöld lámpa, hanem itt talán hárfa. XD, végem van, mint a 3D. A frontender gonosz, mit mondtál te kiskoszos? Semmit, random, megkérdeznek az utcán, és aztán mondják furcsán. Mit szólnál, ha H2O-t raknának a vizedbe? Felpofozom a hidegbe, felpofozom a hidegbe. De te tudod, mi az a H2O? Rákeresek, rákeresek, Na akkor mit jelent? Bocsi, haver, viskimecsa fürdik fekete tetóba, és mennek a showba. Azt hiszitek, Lengyelországba ment? Hát nem. Ő inkább ez a történet butább. Kutyaugatás! Nyugi, ez egy buli, csak 30 másodperces, és ez nagyon necces, A 30 másodperc nem olyan sok, aztán mondja oké. Buli, kutya, buldog, kutya, stat word. Addig kutyákat számolok, nem ord. Anózi az cuki, ez már nem annyira buli. Tokióba utazok, most Párizsba vagyok, előtte Japán, az utazás